Sziasztok! Sziasztok! Visszatérünk az X-Plane videókhoz ezen a héten. Most a 802.11AY szabvány rejtelmeiben fogunk titeket beavatni. 802.11AY, de volt ennek egyrészt egy elődje, meg volt egy nagy program, ami ezt a szabványt formálta. Hogy is nézett ez ki, Peti? Az elődje 802.11AD szabvány volt, amiről már beszéltünk. Bizony, és van egy videónk, amit megnézhettek, abban elég részletesen kitérünk minden vonatkozó információra. Ez a videó csak a változásokat fogja az AD és az AY között taglalni. De azért egy pár szót említsünk. Igen, valamilyen szinten azért említeni kell. Igen, na, tehát a 802.11AD, ugye ez egy 60 GHz-es sávon működő vezeték nélküli adatkommunikáció, ami akár 8 gigabit per szekundumra képes. 8. De azért ezt legyünk őszinték a hallgatósággal, nézőkkel. 8 gigabites AD-s megoldást mi még nem láttunk. Tehát, hogy a szabvány, csak szabványban. Igen, a szabvány definiálhat dolgokat. A gigabit full duplex az egyáltalán volt? Az talán volt, ugye? Volt, az persze. van. A szabvány az ugye 64 QM-en 8 gigabit per szekundumot ír elő, de hát ugye ez azért osszuk el kettővel, néha 3-mal. De azért ilyen gigabit full duplex az megvan. Igen, tehát a mikrotik termékek, amik nagy sikernek örvendenek, és a mai napig telepítik őket, ennek a stúdiónak is a betápját egyébként egy ilyen eszköz biztosítja. Ezek gigabit full duplexet tudnak megcsinálni. A szabvány az mindenféle 64 QAM, meg mindenféle varázslatot egyébként leír, csak hát a kérdés, hogy lehet-e használni. Mert hogy termék nincs, ami ezt kihasználná nagyjából. Annyira nincs, és ezt követte ugye a 802.11AY szabvány, amiről most fogunk beszélni. Miben tér el az AY szabvány az AD-tól? Hogy egy kicsit így foglaljuk össze. Ugye az AD szabványban 6 darab különböző frekvenciánk, 6 darab különböző csatornánk van, ugye az 57-től a 71 GHz-ig. Magyarországon nem használható mind a 6 csatorna, ilyen pillanatban ugye 4 csatornát használhatunk. Az AD szabvány egyszerre egy csatornát tudod használni. Az AY-nál már párhuzamosan tudunk használni akár 4 csatornát, ezáltal ugye meg négyszerezhetjük a áteresztő képességünket. Sőt, ugye itt a MIMO is bejön. Tehát nem mindenki tudja, de az AD-ban MIMO-ra nem volt lehetőség, ami a régebbi Wi-Fi szabványoknál, mint például akár a 2.4-en vagy az 5 GHz-en uralkodó Wi-Fi szabványoknál. A MIMO az N óta velünk van, ugye? Igen. Tehát a Wi-Fi 4 óta tulajdonképpen ez egy elérhető dolog, és mindennapos, hogy mindenféle antennákat látunk, mindenféle routereken, sokat is. Ez abból adódik, hogy ugye MIMO-sak ezek a rádiók, tehát multiple in, multiple out, több stream van, itt jönnek be a streamek, amik párhuzamos kommunikációt létesítenek a bázis, meg a kliens, vagy a rádiók között. Igen, itt a AY-ban 4 különböző streamünk van, tehát egyszer megnégyszereztük az áteresztő képességünket azért, mert 4 különböző frekvenciát használunk egyszerre, és még megnégyszereztük azért, mert 4 MIMO streamre képes egyszerre párhuzamosan. De ez még mind semmi, mert a 802.11AD az 16 QAM-et tudott, illetve 64-et bizonyos single karrierben, de az AY már 256 QAM-et is tud. Igen. A szabvány szerint? A szabvány szerint. Igen, megint ez, ugye óriási számokkal vagdalkoznak itt az IEEE-nél, újfent. Már több száz gigabitről beszélünk. Igen, itt mennyi is akkor az elméleti maximum? Hát 44 gigabit per stream, szorozva 4-jel, 176 gigabit elvileg a 4 csatornán. 176 gigabit. Bizony. Hát kíváncsi vagyok, hogy fogunk-e látni az életünkben olyan pont-pont megoldást legalább, ami tudna 170x gigabitet kiszolgálni. Optikai kábelek. Igen, de annak valami kevés köze van az AY-hoz. Mindenesetre az látható, hogy a szabványügyi hatóságnál ugye elgurultak a gyógyszerek, mindenfélét leírtak a papírokra, aztán ez ugye át van küldve a gyártóknak, és akkor a gyártók azok meg próbáljanak ez alapján eszközöket gyártani. Amit látunk a piacon, az talán az első érkezők a Cambium Networksnek a CN-Wave-je, van még a Siklunak a... Mi a neve a Siklunak? Siklu TG talán. TG, igen. És van még egy IgniteNet, harmadik befutó, de igazából, ha jól tudom, az egy ilyen white label megoldás. Tehát ők nem saját fejlesztésen mentek át, hanem azt hiszem pont a Siklunak a termékét matricázzák. Nagyjából igen. És mi ez a TG, ha már itt tartunk benne?
ez a TerraGráfra utal, ugye, mert van egy kis köze a 802.11 AY-nak a TerraGráfhoz. Mi is ez a TerraGráf egyébként? A TerraGráf az egy program tulajdonképpen, azt a Facebook hozta létre, talán így lehetne fogalmazni, legalábbis irgalmatlan mennyiségű pénzt öntött ebbe a projektbe. A cél az volt, hogy a Facebook szerette volna az internet penetrációt a világban felgyorsítani, ennek a növekedését felgyorsítani, és ugye a szélessávú internet az egy ilyen összefüggésben van az optikai hálózatokkal, az optikai hálózatok azok lassan fejlődnek, mert lassú őket építeni. A korábbi vezeték nélküli hálózatok meg nem elég potensek abban az esetben, hogyha mi gigabitet akarunk szórni, tehát a optikával valamilyen szinten azonos szolgáltatást szeretnénk nyújtani vezeték nélkül, és ezért akarta a Facebook a vezeték nélküliséget felhasználva gyorsabban építeni ezeket a szolgáltatói hálózatokat, viszont nem volt rá meg a technológia. És ezért ölt ebbe rengeteg pénzt, és egy TerraGráf nevű céggel egyébként karöltve dolgozták ki azt a fajta nagyon-nagyon fejlett rádiós technológiát, ami később a 802.11 AY-ba szabványosítva lett. Szabványosítva, hát igen, ez már egy komplett szabvány, tehát ez ugye elérhető, és a gyártók ezt tudják felhasználni. Hogy Gergő is mondta, hogy még nincsenek meg az eszközökben teljesen kihasználva ezek a feature-ök, mivel se processzorral, se antennával nem bírjuk. Gondoljátok el, tehát, hogy 57 GHz-től 71 GHz-ig, ez egy iszonyat nagy tartomány. Próbáljunk meg egy ilyen antennát gyártani, vagy ilyen rádiós chipsetteket, ahol mindenhol komplet tartományban megfelelően működik. Igaz, nem kell az egészben, mert csak 4 csatornát tudunk összefogni, így csak 8 GHz-es csatornán kéne jól működni az antennának, de hát... Már csak a fizika. Már csak a fizika okoz gondot, de hát azt majd valaki megreszelik. Valaki megoldja. Igen, oké. Vissza a Földre. Vissza a Földre, nézzük. Ezen kívül ugye még mást is bevezettek az AY-ba, például a TDD-t és a TDM-et. A TDD ugye a Time Division Duplex, hogy 50-50%-ban csinál arányt a le- és a feltöltés irányában. Ez a frekvencia újrahasznosítás miatt kellett. Bizony. Ezáltal az egész rendszerünk képes ugyanazon a frekvencián működni úgy, hogy nem zavarják egymást, illetve minimális mértékben zavarják csak egymást, tehát tudunk egymás mellé párhuzamos rendszereket letenni, úgyhogy semennyire nem zavarják egymást. Igen, ez jó. Igen, a lényegében, ha egy nagyobb Fixed Wireless Access rendszert akarunk telepíteni, tehát kültéri multipont lefedő hálózatot, ahova ugye a kliensek is vezeték nélkül csatlakoznak, de azokból már kábellel jutunk el az adatkapcsolatig, akkor eddig is lehetett használni ilyesmi technológiát, mert a Cambium Networks is, meg később a Ubiquiti is beszállt ebbe a játékba. Igen. Tulajdonképpen GPS szinkronizáció alapján létrejöhettek ilyesmi rendszerek, de az volt a nagy különbség, hogy ehhez a Wi-Fi szabványon alapuló termékeknek el kellett távolodni a Wi-Fi szabványtól. Mert az nincs benne a Wi-Fi szabványban ez a rész. Igen, tehát az 5 GHz-es meg a 2.4-es más Wi-Fi szabványokban nem implementáltak ilyen funkciót, viszont az AY az első, amiben igen végre, igen. És ezért szabványosítva lett maga az a technológia, amivel a frekvencia újrahasznosítást, vagy reuse-t lehet kiaknázni, ami lényegében azt teszi lehetővé, hogy az adott frekvencián több rádió kommunikáljon több klienssel. Nagyon röviden összefoglalva ez még mindig ugyanarról szól, ha jól értem, hogy meg van határozva az, hogy az adott bázisok, azok melyik időszeletben beszélnek, rádióznak a kliensek felé, majd pedig meg van határozva, hogy a kliensek melyik időszeletben rádiózhatnak a bázisok felé. Pontosan. Így egy óriási nagy rend alakul ki ahhoz képest, ami a CSMA-CA volt. Igen. Ahol is annyi volt, hogy ha akartam adni, behallgattam a levegőbe, hogy éppen beszél valaki, ha nem beszél, akkor adok. De így lehetett csomagütközésünk. Ha pont egyszerre mind a ketten behallgatunk a levegőbe, senki nem hall semmit, egyszerre kezdünk el beszélni, akkor ugye a bázis oldalon csomagütközés van. Viszont pontosan. Az AY-ban a TDMA-t is bevezették, ugye a Time Division Multiple Access-t, ami a klienseket szabályozza bázis szinten, hogy melyik kliens mikor adhat, melyik időszeletben. Ha egy kliens akar adni kicsit többet, akkor a következő körben majd több időszeletet fog kérni, és akkor még többet adhat. Ameddig természetesen van elég airtime-unk. Igen. Tehát ez a CSMA-CA, ami a legnagyobb gyengeség az összes Wi-Fi hálózatnak lényegében, az végre kigyomlálásra került szabvány szinten, mert
mindenki tudja, hogy a nagyobb hálózatok, ahol több kliens van, ott a CSMA-C a hátránya nagyon-nagyon felerősödik, és a bázis kapacitás nagy mértékben csökkenti, pontosabban a teljes rendszer kapacitását nagy mértékben csökkenti, mert ugye megnő a száma ezeknek a klienseknek, akik egy időbe akarnak adni, és utána tetszőleges ideig ők csöndbe maradnak, és belehallgatnak utána megint, és utána megint próbálkoznak, de ha közben rengeteg kliensünk van, akkor megint odáig fog eljutni, hogy megint rádióznak, megint csöndbe maradok. És ezért kell egy bizonyos kliens sűrűség felett rendet rakni, és erre valók ezek a szabványok lényegében. Igen. Pont ezért van, hogy minél nagyobb a kliensszám, annál nagyobb volt a csomagütközés. Viszont ezzel a TDMA-val nem csak ezt tudtuk bevezetni, hanem a AD-hoz képest több klienst tudunk már csatlakoztatni az AY-nál, tehát ez is megnövekedett, nagyjából olyan 5-ször több klienst tudnak lekezelni, de ez megint device függő, gyártó függő, hogy melyik gyártó hány darab klienst enged felcsatlakozni. Ezen kívül van még egy érdekesség az AY-ban, hogy minden egyes berendezés, device képes ilyen access pointként is, és kliensként is működni egyszerre párhuzamosan. Ezáltal ugye egy ilyen mesh hálózatot létre tudunk hozni, ami tényleg jól működik. Tehát most először szabványosításra került a mesh tulajdonképpen a Wi-Fi-ben, mert van lehetőségünk arra, hogy egy valódi mesh hálózat jöjjön létre. Nem úgy, mint a korábbi otthoni mesh megoldások esetén, ahol csak a routerek meshben kommunikáltak, viszont a kliensek nem vonódtak bele ebbe a hálóba vagy meshbe. Itt arról van szó, hogy a hálózat összes szereplője több párhuzamos kapcsolatot tud kiépíteni. Ebből adódóan lehetőségünk van egy tényleg gyors telepítésre egy városrészben, egy településen, mert ugye a különböző nódok, ahogy fejlődik a hálózat, ahogy egyre nagyobb területet fed le, egyre több párhuzamos kapcsolattal óriási rádiós kapacitások fognak rendelkezésre állni, hogy kiszolgálják az összes klienst, az összes, nem is tudom, nódot. És redundáns is ráadásul, hogyha valami megszakad, valami oknál fogva, ugye akkor egy másik párhuzamos linken át tudja venni a backhaul szerepét, és arra felé fog menni a forgalom. Igen. És egy ilyen routing funkció is van tulajdonképpen a szabványban. Tehát ez látható, hogy egy komplett, gyors, telepíthető internet elérést szolgáltató rendszer kidolgozása volt a cél a Terragraphnál, és ezt bele is rakták a szabványba, ezért is van rajta most elég sok gyártó, ez előbb említett 3 kívül jó pár, de ha már gyártók, akkor a Cambium például mit is kínál ebből a nagy óriási specs áradatból? A Cambiumnak ugye van egy bázisállomása, ami AY szabványú, ez 280 fokos szektor sugárzó lényegében, 60 GHz-en, ez több mint 15 gigabites átterjesztő képességgel rendelkezik. Wow. Azért az szép. Valami. De ehhez akkor csak 2 csatornát használ, vagy hogy is épül ez föl? Hát ez 2x2 csatornát, tehát ez 2 darab szektor van benne, és 2 szektorra fedi le a 280 fokot, és mind a 2 szektor tud channel bondingot 2 csatornát összefogva, tehát 4 GHz-es csatornát tud itt összefogni, meg itt is 4 GHz-es csatornát. Sőt, ami még nagyon érdekes az egészben, hogy a Cambium egyik papírján azt találtuk, hogy az egész komplett lefedő hálózat mehet egy csatornán. Bizony. Szóval itt lényegében párhuzamosan kiépíthető hálózatokra nyílik így mód. Hát igen, csak az a baj, hogy itt a csatorna bonding miatt ugye 4 csatornát összefogunk, és 6 csatornánk van. Ja nem, 4, mert 4-et használtunk Magyarországon jelen pillanatban. Tehát van mód rá, de még egy kicsit rugalmasan kell kezelni. Reméljük nem sokára megnyitják a másik 2-t is. Hát azt meglátjuk, arra azért kíváncsi leszek, de az biztos, hogy nem is az a legfontosabb, hogy itt most 15 gigabiteket vigyünk át. Jó lenne már 3-4-5-6 megabit, gondolod, a gépon is 2,5 gigabitet szolgál ki 64 kliensnek esetleg, vagy nem is tudom. De ott több optikai szálat húzol egy oszlopon. Igen, ez igaz. No mindegy, a lényeg, hogy az AY szabvány itt van velünk, talán mondhatjuk, megérkeztek az első fecskék, de igazából nem tudjuk még, hogy hova fogja kirúgni magát. Nagyon sok terméket várunk, sok gyártó bejelentette, hogy fejleszt ilyen megoldást. Ami itt van, az is még általában pont a Terragraph funkciókat még nem támogatja, majd valami szoftver release-zel, tehát hogy ez egy nagyon lassan fejlődő dolog. Évek óta halljuk, hogy most már évvégén hozzuk most már a rádiókat, ez talán harmadjára hangzott el a Cambiumnál. Évet nem mondtak.
Én hallottam olyan infókat, hogy itt majd jövőre lesz termék, és arra még rákövetkezett 2 év, és még nem volt termék, és most érkeztek meg az elsők, szóval. És a TerraGraph certifikációs azért néhány szót mondanék, hogy nem csak úgy van, hogy megkapja a TerraGraph pecsétet, és akkor működik, TerraGraph kompatibilis, hanem annak is több szintje van. A Cambium úgy tudom, hogy csak a legalapabb szinttel kompatibilis még a TerraGraphnak, de ezt majd egy Cambiumos kolléga biztos megerősíti. Az biztos, hogy nagy különbségek lesznek termék és termék között, és megint én egyébként azt jósolom, hogy a szabványban rejlő lehetőségeket maximálisan, nem tudom, senki nem fogja kihasználni pár évben. Igen. Jó, köszönjük, hogy velünk tartottatok. Ez volt az AY Explained videó. Jövő héten újra találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!